Na, kiganajoztuk a gépsárkányt. Akkor egy újabb körbejárás. Hát a műszerfal az olyan, amilyen. De hát ez van. A rakásboxot legalább kitakarítottuk belőle. És mint ugye az utolsó videó által látottak alapján, ugye akkor még tele volt alkatrésszel, lommal, hát ezek most már hiányoznak. Szépen végigmentem rajta porszívóval ezerrel. És hát találtunk benne érdekességeket. Például itt a földön is jól láthatóak, padlón. Hát ez beázott. Már pedig nem kicsit. Átúja az kész. A rozsdakupac. Az érdekes, hogy ezeken a lukakon keresztül nem látok ki a buszból. Tehát valahol még kell lenni egy lemeznek. Bár a rozsdásodásnak a nyomaiból ítélve úgy tűnik, hogy itten azért ráhegesztettek még egy lemezt a lemezre. Nagyon úgy tűnik, hogy ezt már egyszer valamikor cserélték. És igen, ominózus hátsó beázás. Szép gombás. Ja. Aha, ott volt valami kolakú. És igen, hollandolt az ülésen. Szépen kizöldült. Vannak benne itt ott ugye a folyások. Tényes való, de annyira egyelőre nem tűnt vészesnek. Egészen addig, amíg porszívózás közben nem találtam rajta egy lukat, amiből olyan mennyiségű rozsdát szívott ki a porszívó, mint égen a csillag. Hát még a lengéscsillapítónak a felfüggesztő rugója, hülye fasz. Rögzítő csavarja. Annak a fedele. El van rohadva, az egy dolog. De hogy az oldalfalnál hogy a túróból lukat ki a linoleum, az egy jó kérdés. És igen. Hiányzik belőle a fűtés. Elég sok helyen. Na, miután a porszívóval sikerült onnan a rakás rozsdát kigyógyítani, hát nem bírtam magammal, és lekaptam az ablak alól a gumitízcsékot. És hát hogy is fogalmazzak, itt elől még nagyjából fönt van a lemez. Annyira nem gáz a helyzet. Nyomogatom, még nagyjából együtt mozog. De itt alul már eléggé az. Hát igen. Amitől viszont hülyét kaptam, az ez az a rész. Itt szépen a lemez olyan lazán elvált a burkolattól, hogy öröm nézni. Úgyhogy nem csodálkozok rajta, hogy úgy beázott, mint az állat. És a megszokott helyen szépen ott végig is volt. A legjobb meg itt. Fasza. Hát ugyan annyira nem vészes a helyzet, érdekességképpen minden a helyén van. Másik oldalt dettó ugyanaz a szitu, sőt, még valamivel rosszabb. És igen. Jön itt a szar rendesen. Szépen ki van lékesedve. Bár belül nem tűnik annyira gáznak.
lemezek itt is el vannak engedve. Végig. Lehet lekapartam róla a rozsdát, ami megindult. Legalább az ne rohasszon tovább. Ez is elég szép nagy lék lett. De egyelőre még belül a lemez az még egybe van. Hát kívül már kevésbé. Hát itt is lesz mit majd cserélgetni. Az is hogy hívják, holciár. És az a legszebb az egészben, hogy itt át tudok nyúlni, hogy levezem be a másik oldalt, meg a linóleumot bögdösem. Úgyhogy hát ez is szépen meg van indulva. Mindegy, amennyire tudtam, kikapartam belőle a trágyát. Legalább az, amiben esetleg még Atya kap egy kis vizet, legalább, hogy ne korodáljon már még tovább jobban. A másik a takarítás közben egyszer csak itt a véletlenül első keréknél kiláttam a buszból. Kicsit meglepődtem rajta. Hát igen. Az ott elég szépen végig van rohadva. Amikor ezen még volt alvázvédelem, hát a sárhány jól intézte, hogy ne legyen rajta. Hát... ami azt illeti, nem fogom megúszni, a nevetkőztessem le. Az biztos. Az szép lesz. Na mindegy. Következő projekt, hogy kell aláépítetnem egy betonlapot. Egy aknával. Aztán arra már tudok fölé úgy volt húzni egy tetőt is. Az lesz majd a következő megoldás. További állagromlás ellen. Ajaj. Őszinte mosolyom. Pár száz kilóvasat biztos ki kell benne cserélni.